Üdvözletem mindenkinek, srácok! És váltunk egy szint. Emmi. Jó, semmi. Akkor ugyanonnan fogjuk folytatni, ahol abba hagytuk. Csak előtte még gyorsan a zenére visszaadjuk a hangerőt. Ugye az maradt még Kim, mert hát nem szereti a Twitch, hogyha behallatszik a zenéje a játéknak, úgyhogy a játék nem látszik. Csak nálam ilyen rohadt hangos a játék? Rossz helyen jöttem ki. This is no place for a gentleman. Na most már haladunk a main missionnel végre. Ott van. Finally you're here, Dr. Reed. What took you so long? I had to pass several of your barricades and outposts to access your mansion, sir. Death, pestilence surround us, and time is against me. I see you've gathered some of the most expensive, albeit experimental, blood transfusion equipment available. All this could be so useful in a hospital. Yes, yes. Since Lord Redgrave sent me a doctor to perform my conversion, I thought you might find some of these devices useful. Most thoughtful. But tonight I'm not here as a physician. But I feel reassured that a specialist such as yourself would help me to escape the Reaper. Very well. But before I proceed, I have a few questions for you. If you must, but be quick, for I don't have much time left in this life. First of all, I need to be sure that you know exactly what is going to happen to you, sir. I can assure you I'm as informed as any man can be. I have planned for this moment, Dr. Reed. Planned very carefully. Believe me, there is a huge difference between reading about vampires and waking up as one. I learned that myself the hard way. Oh my God, man, stop your whining. I don't have time for your pointless jibber-jabber. What do you know about the Guard of Priwen? What I do know is that I'll crush anyone or anything that would dare to oppose me. I will become your maker. Do you understand what that means? Well, I certainly won't consider you my liege, or some such drivel. You can be assured of that. You'll need to feed on warm blood. Blood from mortals. How do you feel about that? I'm rich, Dr. Reed, and powerful. I'm sure I'll be able to acquire all the blood I need without ever having to sully my own hands.
Let's move on then. Please, I'm cold and tired. I feel my life waning with every moment. But first, before you embrace immortality, what would you do with such a gift? That's a rather impertinent question, Dr. Reed. And I will do as I please. Answer me all the same. What will your first action be as an immortal? To save London, I will finance the most efficient quarantine ever seen. I will build a wall that will separate the sick boroughs from the healthy ones. Quarantine is not a bad idea, medically speaking. But I'm convinced this epidemic will not be contained by mere walls. Ugye most csak As azért... long as the right people are on the right side of the wall, that's all that matters. Azért megyünk ennyire But you can't guarantee infection bele a will not kérdésekbe, spread. mert mielőtt Just one eldöntöm, hogy contagious carrier would be enough to create an megöljük, apocalypse. vagy The vámpírt csinálunk apocalypse is belőle, already azelőtt knocking at the gate. szeretném tudni, hogy akkor a rohadéka tényleg, mint mondják a egyesek. What if a new outbreak happens inside your walls? You'll have created a giant trap. That won't happen. As long as we dispose of anyone that is contaminated as soon as they are spotted. You really plan to build a quarantine wall across London? Yes, it will be tall and strong, separating the wheat from the chaff. Let me guess. You mean to isolate the rich from the poor? This is a desperate measure for desperate times. England must prevail, Doctor, no matter the cost. By doing so, you will also create two separate prisons. Come, sir. An eminent doctor like yourself knows that such radical measures have proved efficient in the past. Who gave you the right to decide the fate of thousands of people? My money. My money and my pending immortality gives me the needed authority, Doctor. I'm a businessman. I'm used to tough decisions. I've heard enough. It's time to proceed. At Nem, last. ebben nem lesz vámpír. Do what you have to do. If it hurts, so be it. I've been preparing such a long time for this. Vámpírt biztos, hogy nem csinálunk belőle, de... Rip. You don't deserve immortality, Mr. Dawson. What? What are you prattling on about? I don't believe I've ever met a man so bereft of empathy. You, sir, are despicable. No! Bizony, Rip. Wait! You can't! I made a deal with Lord Redgrave. I'll finance whatever he wants. Please, just ask him. Sleep now. Rest now. Forever. Rip. I would have lived forever. Who are you to decide my fate? Who gave you the authority? Second key. Wait. Van valahol egy lootbox? Hopp.
First key. Akkor van még egy safe valahol, gondolom én. Csak az már nem itt fönt lesz. Aha, ezzel ide jutottunk vissza le. Ó, itt van. Jó, akkor összeszedünk még 300 XP-t. És akkor kimaxoljuk az ultit is. Ó, hogy ez meg itt van. Is it done, Dr. Reed? Is Aloysius Dawson reborn as expected? Alas, Aloysius Dawson was not brought back to life after his death. The man is gone. What? What happened? He didn't survive the procedure. He was too weak. This is unacceptable, nevertheless. You were given the simplest task. Well, get rid of me then. From now on, you're an outcast. Banished. You are forbidden to ever appear in front of us again. Ascalon will smite you on sight, and your heart will be thrown to the rats. I'll leave you then. Have fun with your puppets and shadow plays. Yes, go, traitor, and take that awful creature, that counterfeit of a woman I saw waiting for you, and be gone! Na, meg is vagyunk. Akkor nem is kell nagyon gyűjtögetni az XP-t, gyakorlatilag készen vagyunk. Hát te meg. Oh. We meet again at the strangest of times, young Ekon. So do you serve the Earl of Bristol now? Old Bridget. What are you doing here? Your friend, the wise Ekon. She sent me to warn you. How did you meet Lady Ashbury? She came to us in the sewers in search of answers. Just as you did. What kind of answers did you give her? I knew nothing of your maker, but we talked. We talked a lot. Her words and ideas are captivating. It is no surprise that you like her. I like her too. Lady Ashbury in the sewers? Now that's a sight I wish I'd seen. She said she was your friend, and that she sought the identity of your maker. So I answered her questions. Lady Ashbury? You know her? Tell me what's going on. The lady approached me but a few nights ago, wanting to meet the sewer skulls. Once she questioned Harriet Jones. She agreed to help us. Harriet Jones is still with you then? How is she doing? Harriet remains angry, but is recovering slowly. Her mind is twisted, but at least her body is healing. Tell me what is going on. The lady asked us to keep an eye on your mortal doctor friend while you were away. We spotted the hunters. They were discussing plans to attack tonight. Ah. No time to lose then. I must go there right away. I shall return to my den. Have you a message for the lady? Should I see her before you? Tell her we need to talk. In the end, is this not what we all need? Go now and take care, young Ekon, for the flames are rising. No. Meg. Jó, hát akkor ide gondolom Whitechapel-en keresztül fogunk tudni eljutni.
Aha, itt kell majd gyógyszert osztogatnunk. Jó, akkor azt fogjuk csinálni, hogy... ugye Whitechapel-ön keresztül kell így is úgyis eljutnunk. A kórházhoz, úgyhogy akkor Whitechapelben közben osztogatjuk a gyógyszert. Miért az R1-jel akartam megtámadni? Aha, még mindig üdítszadottak, és a B adott. Shadow resistance a fasz. Jaj, nincs staminám. I see. Na, csak sikerült eltalálnia. Menj már anyádba. Na jó, ez azért gusztustalan volt így. Játék, hello. Meg ne felejtsük majd el, hogyha megyünk fejlődni, hogy fejleszteni kéne majd a pisztolyt is. Ugye meg lett hozzá a cuccunk, szóval. Jó van, te kukázzál ott nyugodtan, még megyek a dolgomra. Ó, hogy ezek szkálok. Puti, maradjatok ott. Ezt nem én csináltam, magától lépett ki ebből a módból. Mikor kinyitottam az ajtót. Hát nagyon jó, megtaláltam a két egészséges embert az egész körzetben. Na, azért csak meg lesznek lassan. Good evening, Mr. Petrescu. What are you doing here? I could ask you the exact same question, Mr. Doctor. Now leave me alone. How do you feel, Mr. Petrescu? Do you need my help? I would not even accept fresh water from you, Doctor. I don't need your help. Yes, you do. Please, take this. You'll feel better. I said I don't want anything. But I'll keep this for those who really need it. Goodbye, Mr. Petrescu. Ahhoz képest már gyógyult, tehát hogy így... Gondolom valahonnan máshonnan kéne oda bejutni. Good evening, Harry. May I come in? Sure. Sure. Even my dreams are soaked with glue. Jó, ennek is kell. So, Gyógyszer. may I ask you a few questions? I'm not bothered. What could be worse? Do you need any medical help, young man? Yes, I do. I feel so tired. I don't know if it's the epidemic, but everything seems so hard. You'll feel better with this. But you need to get a grip, young man. Medication alone won't cure melancholia. I'm not sure I'm happy with the idea of living long in a world like this. Ó, azt a depressziós fajtára. Goodbye, young man. Take care of yourself. Ezt már gondolom kipucoltuk Even my akkor, ja. dreams are soaked with glue.
Halsey. Hopp, ott. Ez volt a prosti? Good evening, Christina. Igen. Change your mind, Mr. Reed? Do you need any assistance, Miss Popper? It depends on the price of your medicine. I am shocked that you would think I am that sort of man. Forgive my suspicion. I'm so used to liars with good manners. Thank you, sir. Goodbye, miss. Take care of yourself as best you can. Na. Akkor, hogy áll a körzet most? Még azért keresgélni kéne, még 3 embert meg kéne valahogy találni. Clayton, Mesa Svenborough és Albert Palmer. Emlékeim szerint Clayton megvan. De hogy a másik kettőt hol találom, tehát rá emlékeztem, hogy itt valahol itt mászkál a templom körül, de hogy a másik kettő... If you persist in investigating the most pox-ridden boroughs of London, you must accept the risks. Thank you, sir. Goodbye, Mr. Darby. Farewell. Na. Pay me a glass and I'll be gentle. Pay me a bottle and I'll be nasty. Itt kinyitottuk a... What? Vérrel tele vagyunk, az nem kell, ez Darius, vele már beszéltünk, ő kapott is gyógyszert, te ki vagy ott? Ez egészséges, ez is. Az egyik megvan. How are you, boy? Hello, Steve. Boil, right now, piss off. Do you need assistance? Please. Feeling tired these days. Azaz köszönés volt, bazd meg. There you go. Let's hope nobody steals it from you. Very funny. Goodbye, young man. Sick and suffering. Ennek a nyomorultnak keresnénk, a férje volt talán a csávó. Itt csak körbe mentünk. Jó, mindegy. A csávót szerintem azért van ennyi betegsége, mert már kerestük gyógyszerrel, de sose találtuk meg. Tehát... De nem különösebben zavar, felőlem így maradhat. Hund. Au. Ja, rossz gombot nyomtam meg, már értem. Abból hogy a faszomban nem kaptál semmit?
Ez miből van? Nem mondott, de miért nem volt animációja annak, hogy felhúzta a köcsög pajzsát? Most elnyomtam az ultit egy olyan pajzsra, ami 3 hitet nyer el. Tehát, hogy... Nagyon jó, most megint rajta van az a köcsög pajzs. Messze. Nagyon jó, megint felhúzta a pajzsot. Ezt az animációt nem vettem akkor az előbb észre. Staminára várunk egyébként. Ezért nem baszogattam eddig. Na végre. Az ultiért kár, a többi az... Bloody leech! Elkövettem azt a hibát, hogy megnyomtam a hírt, ezt most azért kaptam. Gyűlölöm ezeket a szkálokat. Szimplán azért, mert minden ütésüket ugye csak így tudom healelni. Mert a max HP-mat viszi lejjebb az ütésük. Már nem esik útba hideout, itt be kellett volna mennünk, na mindegy. Mert itt szerintem cinematik lesz, hogyha odaérünk a kórházhoz, úgyhogy nem fogunk tudni bemenni a hideout részbe. Well, traitor. Show me how you defeated Virgil Puncher! Ez ugye most azért van, mert hogy megöltük a csávót a helyet, hogy átváltoztattuk volna. Tudod mi? Játsza anyáddal. Ja igen, bocsánat, rezisztens erre a szarra. Kicsi bírta sokáig. Ugye ezek a fightok most igen, annak a következményei, hogy nem változtattuk. Nem változtattuk át. Nem ezt akartam. Azt mondja, hogy fire rate-et növel, vagy stun point-ot kap. Na kérem, aztán... Ez kész van? Aha, ez megvan. Nem fogja utolérni damage-ben. Ó, shotgun ammót használtunk, és a shotgunban már nincs lőszerünk nagyon. Szerd.
Na, maxoljuk ki az ultit. ...475 pontunk maradt, tehát abból sok mindent nem fogunk tudni. Sőt, semmi értelmeset nem tudunk fejleszteni. Ez hülye. Az egyik se volt beteg, hello! Ez most direkt szopat. Rossz helyre jöttem? Nem, csak vak vagyok. Those bastards. What have they done to Edgar? Looks like he's wounded. I better follow the blood. Oké. Na nézzük. Ó. Csak nem boss fight. Ultraviolet curtains and orichalcum powder. Dr. Swansea's always been a resourceful bastard. I bet he never told you he had this installed in case of a vampire attack. Says a lot about how much he trusts you. What have you done with Edgar? Don't worry. We don't kill humans. Even if your friend is deserving of a little punishment for what. What are you talking about? We know everything. Swansea and you created this bloody epidemic. You aim to unleash another disaster, just like William Marshall did. No, I'm trying to put an end to it, just like you are. You're its progeny, aren't you? Where is the monster hiding? It's still in England, isn't it? I have no idea what you're talking about. Jeffrey, please listen to me. No tricks. That shit won't work on me. We've found proof in the theater. Doris Fletcher was your first experiment. Now where is Marshall? Speak! Ez hülye. So much for modern technology. Time for the tried and true. Do you know what this is, Beast? This is a drop of King Arthur's blood. The blood of a true defender of Britain. Stronger than your evil powers. This is ridiculous. We're losing precious time. True enough. Soon I'll bring your head before your coward of a father. Show some style. Fight like a man. Lődöző? True light will cleanse you. Ki se lehet a paraszt elől dodge-olni. És még azokat is kerülgessen. Poisonous bite is useless on me. The
blood of a true defender of this land will protect me. If you're so innocent, why does simple light... Szerintem annyira nem vagyok azért, de ez annyira idegesítő, hogy még azokat a kurva fényköröket is kerülgetni kell. I know! It hurts, doesn't it? Na ez fáj. Come on, Reed. Try something else. If you're so innocent, why does simple light burn you so much? Na. We are the guardian of justice. Priwen shall prevail. You can't accept the fact we're not enemies, can you? We always have been, and we always will be. Of all the evils that threaten mankind, Nem lehet ezt a parasztot megenni? Perhaps you're right. Maybe I am a monster that deserves no mercy. But that's not all I am. You're nothing but a corpse animated by evil, Doctor. Don't try and fool yourself. There is no way you'll ever let me be, McCullum. You'll always hunt me down, won't you? There is no escape, Leech. Kill me now. For there is no way you can sway me to your ideals. Már egy egész körzetet felzabáltunk meg. Igazából az összes fontos szereplő lassan meghal. Nem csinálunk ebből a parasztból vámpírt. I'll spare you, McCullum. I'll offer you the mercy you never offered me. What is this ruse? This is no ruse, McCullum. This is me letting you go. After all, you and I are both trying to save this poor country in our own way. Nem, ezt nem. Ebből vámpírt nem. Next time we meet, I'll end you. See? Progress already. You called me by my name. Until the next time. Goodbye, Hunter. Gondolom azért nem lehetett megölni, mert a sztori szempontjából van valami fontos szerepe, de... Na, ezt kap gyógyszert. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Do you need medical help yourself, Nurse? I'm afraid I've contracted some illness, Dr. Reed. Not under my watch, Nurse. Take this. You'll feel better. Thank you, Dr. Reed. Goodbye, Nurse Hawkins. Na. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? Do you need any medical help, Milton? I'm afraid I do. Like everyone in this hospital. It's a sad state of affairs when even the hospital workers are worried about disease. Our job brings us into contact with all kinds of infections, Milton.
There's no shame in being ill while you're in a hospital. That's easy for you to say, Doctor. I get the feeling you don't fall sick often. Well, thanks anyway. Szerintem fatigue-ből már nincsen, úgyhogy azt mindjárt megnézzük, hogy hol van itt a bejárata a... Szerintem erre már nem lesz... Good evening, Nurse Brannigan. Good evening, Doctor. Do you require medical assistance? Nem lesz neki I will be gyógyszerünk már. fine. As soon as I can get some sleep. I will see you later, Nurse. Goodbye, Nurse. Call me if you need assistance. Hogy állnak a körzetek? Tudunk még egyet aludni, vagy muszáj lenne... Aha, ez téve... Ez necces. Ez is. De ez az igazán necces, pedig itt... Meg ez is necces. Akkor egyelőre nem alszunk. Azt hittem már nem fog felengedni. Fatigue-ből többet kellett volna csinálni, mert most látom. Good evening, Nurse Brannigan. Good evening, Doctor. Do you require medical assistance, Nurse? I will be fine. Én azt hittem, hogy fogunk tudni haladni a sztorival, de a játék szemmel láthatólag nem akarja, hogy haladjunk a sztorival. Nurse, you won't be able to help people if you're sick. Take this, and do try to get some rest. I'll try, Dr. Reed. Thank you. Goodbye, Nurse. Call me if you need assistance. Fatigue, nem már! Még legalább 3 kell belőle, és 1 van nálunk. Úgyhogy akkor ebből most megyünk és csinálunk sokat. Nem bízunk a véletlenre, nem akarok visszajönni. Oh. Shit happens. Kifogytunk 1-2 alapanyagból. De ha ez így folytatódik, lehet, hogy az lesz, hogy inkább megeszem egész Londont a faszba. Good evening, Dr. Meg kellett várni, amíg leül azért, hogy utána felálljon. Do you need my medical attention, dear colleague? You don't have to worry about me, Dr. Reed. I am here to assist you, not to be a burden. Do you need my medical attention, dear colleague? You don't have to worry about me, Dr. Reed. I am here to assist you, not to be a burden. Do you need my medical attention, dear colleague? You don't have to worry about me, Dr. Reed. I am here to assist you, not to be a burden. Akkor dögölj meg. Goodbye, Dr. Strickland.
Ja, hogy nem ehhez kellett volna menni. I see you as the problem. Good evening, Mr. Fiddick. Good evening, Dr. Reed. Any news about my operation? Is there anything else that's bothering you? Can I help in any way? Really? Why has no one else asked me that since I got here? I thought I was in a hospital. Yeah. Unfortunately, you are not the only person who needs help. And complaining about it won't do you any good. Well, perhaps you're right, Dr. Reed. I'm sure if me missus was still alive, she wouldn't be happy with me going on like this. Goodbye for now, Mr. Fiddick. I'll see you later. Na, ez megvan. Az egészséges. Ez kellett volna. I'm quite busy right now, Dr. Reed. Do you need my assistance? Rossz emberhez mentem oda, az volt a probléma. I'm capable of dealing with this myself. I've just not taken the time to do so. Then you are lucky that I have taken the time to do so. Consider it a gesture of solidarity between professionals. I wish this hospital could have received as much attention from you, Dr. Reed. We do not see you in surgery very often. Thank you for your time. We'll talk later. Good evening, Mr. Goswick. How are you? I'm okay. Do you need any help? I'm afraid I may, sir. I don't mean to be a burden. You are not a burden, sir. Healing you is my responsibility. And you have my gratitude for that. I have to go now, sir. But don't hesitate to contact me if you need any help. És szaros 25 XP-kkel szúrja ki a szemünket. How is my son doing? Do you require medical attention as well, Mrs. Goswick? Do you know you're the only one who's asked me this? No. I don't feel well, actually. Despite what you think about this place, I can tell you with absolute certainty, taking this will help you recover. Well, at least your reputation seems well deserved. Unfortunately, I can't say the same for this hospital. Goodbye, Mrs. Goswick. Na. Tehát itt még 3 embernek kéne. Cold, fatigue. Mi hiányzik a fatigue gyógyszerünkhöz, mert abból még így kelleni fog egy pár, úgy érzem. Van 3 darab belőle, és ehhez van mindenünk. Mi? Eavesdrop. Nem tudom, mi volt az. Na mindegy, ez is kap gyógyszert. Good evening, Mr. Elwood. Evening, Dr. Reed. Soldier, do you need assistance? Not really. I think I caught something in this bloody hospital. I swear I'm dead, yet smiling inside, Dr. Reed. As long as you remain here, I will make sure you don't have to worry about your health. Don't think you can do much about it. Damage is done. Goodbye for now, Mr. Elwood.
Na. Ezt is megtaláltuk. Good evening, Dr. Reed. Such a pleasure to see you again. Do you need medical attention? Well, the proximity of the dead is not the most healthy company, even if the quiet can be appreciated. Don't take too many risks with your health, Mr. Chidana. None of us are immune to this disease, and that is a good thing. Death and disease is a constant reminder of our mortality. But you have my thanks, Dr. Reed. Goodbye, Mr. Chidana. És ki maradt ki? Ez meg ott lesz valahol a folyóparton, ha jól tévedek. It's locked, all right. Itt le lehet menni? Le. Kérdés az, hogy itt meddig megyünk. Itt tudunk menni pontosabban. Hello again, Mr. Blight. Good evening, Dr. Reed. You doing your rounds as usual? Do you need medical attention, sir? Afraid so. Na, akkor ez a körzet már War. kész I was van. always worried about picking up something, getting some infection. Unfortunately, got that fear in London now. Throughout history, some diseases have done more damage to armies than any weapon created by man. You are wise to be careful. You're working at the Pembroke Hospital, aren't you? That's a good enough reason for me and Oswald to go there. Goodbye, Mr. Blight. Take care of yourself. Na. Ezt a körzetet akkor letudtuk, és merre megyünk? Itt majd át a hídom. Aztán mi, hogy vettél észre, köcsög? Ez mindegy igazából, a kard... Az a penge ne érjen el. Mert ez... Tehát ez... Marker? Még van marker? Jó. Játszatok szépen egymással. Ó, rossz irányba indult. Fordulj már el! What the fuck? Na most itt vajon lent? Persze, hogy melee rezisztens vagy, az édes anyádat, azt. Úgy húzz fel a shieldedet.
Ez mi volt? Már rég nem nyomtam semmilyen gombot. Parasztnak még ütött egyet. Ezért jó lenne, ha nem tudnák limit nélkül felhúzni ezt a köcsök shieldet, mert ez rohadt jól idegesítő bennük amúgy. Már rég halott kéne, hogy legyen a paraszt. Na, akkor merre megyünk? Arra megyünk. Ez gyorsan meghalt. It's locked. Erről a szarmechanikáról amúgy egyik játék se tud leszokni az open world-ök közül. For blood. Na most itt se tudunk átmenni, akkor agyfaszt kapok. I cannot enter. Természetesen rossz irányba indultam el. It's locked, all right. Ugye tudjátok, hogy miért lett ez a történet feszülté, tehát most nem tudtunk itt átmenni, hogy ide jussunk. Nem tudtunk itt átmenni, hogy ide jussunk, ami azt jelenti, hogy most vissza kell mennünk ide, így, körbe, és innen bemenni. Ezek meg megiharcolnak egymással? Az mi flik volt?
Rohadjál meg! Nem is. Ha? Ó, de kurva messze van még a híd. Ja. Akkor le kell menni a partra. Oda lentre. Shadow resistance a paraszt. Jó, a lőszer az mondjuk jól jön. Elég sokat használtunk most. Hát ez... Na jó. Most akkor hol tartottunk? Erre gondolom én, igen. Igazából mindkét irányba mehetünk. De mindkét irányban nem van. És ugyanaz.
Oh. This is despicable. Az a shotgun shell az már kellett. Hopp. Ez honnan jött? Ja, és a Bloodpool-t is szívja, nem csak hogy gyógyít az a... Úristen. Időnként azért elég idegesítő tud lenni ez a játék. Na. Most már nyitva van, hál' Istennek a főajtó is. So Priwen never left Doris's theatre after they invaded. They must be holding Edgar here in their new headquarters. Ez is honnan jött? Most bezeg, amikor már nem kell már a rivetet is így puff hozzád vágja. Szokásokhoz szívem. Az előzőben hogy nem kapott semmit? Ez az ajtó nem nyílós. Akkor ide gyakorlatilag fölöslegesen jöttünk. Ó, patkon. I have this thirst for blood. Elég szarul állunk egyéb. Ként vérrel. Hogy mi? Ó! Ez honnan jött? Amúgy. Ja.
És stamina nem tölt ilyenkor se semmi nem. Jó, most már ezért kurvára unom a dolgot. Nézzünk már szét előtte még itt. Ott nem nagyon van mit. Itt van egy láda, azt ennyi. Jó, akkor gyerünk. It's locked. Aha. Az volt az üvegekbe? Az igen. Lead plate meg bullet. Egyre inkább úgy érzem, hogy fölösleges köröket futunk, és valami nagyon, nagyon abszurd helyen lesz az egész történet. De az a kijárat, hello. I can't believe I'm doing this. It's locked, all right. De ember, már nincs is, akit megöljünk, tehát hogy a kulcs az... Ha eddig nem lett meg, akkor... Nem is értem. Ha eddig nem lett meg a kulcs, akkor most... This is despicable. Arra a kijárat van. Tehát azzal nem megyünk semmire.
Arra ott van a másik kijárat az ablakon keresztül. Itt az addig nagyon jó, hogy lejutunk ide. Azt én látom, hogy ez oda lent van. De az ajtó be van zárva. De mindenkit megöltünk idebent. Senkinél nem volt kulcs. Átnéztük az egész épületet. De hát az csak egy patkány lesz. Még csak fölfelé tudunk menni, amivel nem érünk semmit az igazta egy világon. Igen, ez megint a patkány. Megint itt kötünk ki, amivel megint nem jutottunk előrébb. Itt csak loot lesz még, amit esetleg találunk, de kizárt dolognak tartom, hogy itt legyen a kulcs ebben a szobában, mert egyébként ezt nem néztük teljesen végig. I cannot enter. It's locked. Az ugye egyébként a kijárat, tehát csak mondom, tehát ott megyünk ki. Ott jöttünk be először. Amikor meg kellett ölni a csajt. I have this thirst for blood. Mennyire, hogy hallom őket egyébként beszélni. Nem, ez a kijárat. Igen, ez a kijárat. Akkor a másik zárt ajtó, az megint nem tudom, hogy hova vezet.
Most újra élet az összes? Nem, csak az az egy. De az az egy miért éled újra, ha a többi nem? It's locked, all right. Csak az épületben kéne lennie valaminek, de minek? Ezek nem nyitható ajtók. It's locked. Ja.
Ez egyre jobb és jobb. Akkor most keresgélünk. Végignézzük az egész épületet még egyszer. Hát ha. De ez volt a kijárat, ugye? Aha. Ez nem érdekes nekünk. Hopp. Ja, ez csak útos láda. I cannot enter. De igen, itt voltunk. Itt találtunk meg a naplót, amit már előzőleg elhagytunk egyszer. De hol misszelem el ennyire a történetet? Doris Fletcher was about to become a disaster. I'm getting close to having all the evidence. Jó, nem mondok inkább semmit. Vak vagyok, bazd meg. Jó. Oh. Blood of a pure heart, garlic, blood of a king. I don't understand. Perhaps this is what McCullum drank. I had better keep that in mind. It's locked, all right. Jó, collectiblünk van, de nem az érdekel engem, hanem nem inventory. Rossz gomb.
Oké. Igen, az az, amit nem tudtunk kinyitni, mert nincs hozzá kulcsunk. De nem ketten voltak még az előbb lent? Edgar. Edgar, can you hear me? Jonathan, is it really you? Easy. Easy. Save your strength. I'm getting you out of here. Don't try to spare me. As a physician, I know all too well when it's too late. Punctured lung, broken ribs, and internal bleeding. An accurate diagnosis, wouldn't you say? Edgar, what happened? They wanted me to confess. Beat me black and blue. Jeffrey McCullum ambushed me at the Pembroke Hospital. He was convinced you and I were responsible for the Skal epidemic. I never imagined that self-righteous fanatic would dare to attack us in the open. What became of him? To prove him wrong, I let him go. Really? Are you sure that was the wisest course of action? Time will tell. The most intriguing part of his accusation was that you and I were the pawns of some ancient vampire. William Marshall. Yes, they tortured me to make me confess the same nonsense. I think you're hiding something, Edgar. What do you mean? William Marshall, for example. You speak of him as if you know him. How is that? Jonathan, I cannot say I'm ready for another round of questions. What can you tell me about William Marshall? Not much. History paints the story he was the greatest knight who ever lived. Amongst the immortals, he had a yet greater legend. Why is the Guard of Priwen so obsessed with him? He was the only ancient vampire to escape the first great hunt launched by the Guard of Priwen in 1854. They believe he's an evil creature plotting his return. Why would he deserve such a reputation? I cannot say. The Brotherhood of St. Paul's Stole has next to no intelligence on him. All I know is that he's supposed to be the oldest of all the British vampires. Why would the Guard of Priwen believe you and I created the vampire epidemic? Maybe due to our profession. Because I offered you shelter in my hospital. While investigating the epidemic, I read some of McCullum's findings. I think you have some explaining to do. I have nothing to hide, Jonathan. Nothing at all. Do you remember when we suspected Sean Hampton of killing Harriet Jones? Yes. The terrible episode that came as a shock to us all. Harriet Jones faked her own death. When I found her in the sewers, she confessed she wanted everybody to pay for what happened to her. That woman was extremely bitter.
full of hatred and festering anger. Do you know Doris Fletcher's real name? No, I'm afraid not. Her real name was Doris Jones. She was the daughter of Harriet Jones. What do you want me to say, Jonathan? Doris Fletcher visited her mother at the Pembroke Hospital. That's how she first got infected. I know nothing about that. Miss Fletcher once came to visit the sick. That is all I know. No, Edgar, there is more. Doris Fletcher was Harriet Jones's daughter. They exhibited the same symptoms: blind hate and strong physical mutation. What does this sad story have to do with us? Do you know where we are? Doris Fletcher's theatre. This is where that hateful creature plotted to spread the epidemic across London. I only briefly met Miss Fletcher once when she visited the Pembroke Hospital. You say it was to see her mother. She seemed like such a sweet and graceful woman. My point exactly. The disease turned her into a bitter soul, driven by vengeance just like her mother. A symptom of all the infected patients. Certain diseases are known to produce similar effects. Rabies, for example. And rabies is not the devil at work. Come on, Edgar. Don't you see the pattern here? The epidemic, the link between Doris and Harriet, the suspicion of McCullum? How could I? I never saw Harriet Jones again after she fled the hospital. Doris and Harriet shared more than a hidden family bond. They were the embodiment of the epidemic and are linked to the Pembroke Hospital. Come on, Edgar, this is no coincidence. I swear I'm at a complete loss. All I did was administer vampire blood to cure old Harriet. There was no evil plan, no diabolical plot. You did what? I tested the regenerating and healing properties of vampire blood on Harriet Jones. My only intention was to find the cure for influenza, I swear. Whose blood did you use? William Marshall's? Mine? Lady Ashbury's. While transfusing her with human blood, humanely appeasing her hunger, I also kept samples of her blood for my research. You used her blood on Harriet Jones? My God, Edgar, that's unethical. You betrayed 2 of your patients at the same time. Meg Douglas. How dare you judge me? Must I name the alarming list of your victims? We are both deceivers. But at least I know I'm a monster. You have worked beside me. You saw what I'm doing at Pembroke Hospital. Jonathan, you know I'm not an evil soul. Just another victim of this tragedy. Yes, your death is imminent, Dr. Swansea. But I swear it will be quick. I already told you to call me Edgar. Am I no longer your friend? I believe you never have been, sir. You have lied to me at every step and betrayed the trust of a woman I cherish. Huh? You and the lady? Really? Why, I should have seen it coming, I suppose. May I add that I welcome this? The biting, I mean. You have your wish. Is it going to hurt? I always wondered. What's the bite? No.
Visszamegyünk oda, hát ha az a kulcs a széfet nyitja, amit ugye itt hagytunk. Ebben a szobában, azt hiszem, igen. Nem a széfet nyitja. It's sad. Aha, a másik oldali ajtót nyitotta. Ezt gondolom én. De ki beszél és hol? So Harriet Jones became the original carrier when Edgar gave her vampire blood. I must tell Elizabeth. There's safer places to be than here. Stop right now! Nem volt kedvem leállni harcolni vele, mert tök fölösleges igazándiból. Úgy... Jó, tele vagyunk lőszerrel. Ennek a kis kanadnak legalább ennyi értelme volt. Na, azt mondja, hogy... Blood Barrier-t tudnánk fejleszteni. A healen is tudunk még fejleszteni. Adjunk a healre. Ez a Blood Barrier, ez annyira nem gyerebe képesség, úgyhogy lehet, hogy azt fogjuk lecserélni. Ez, aha, ez vért ad pluszba. Nope. Jó. Ja, igen, el kéne menteni. Azt a Blood Barrier-t sajnálom, hogy egyáltalán fejlesztettük. És rögtön criticalre vált. Az igen. Wait. Aha. A Shadow Wheel ez nem érdekel, de ezt le kéne cserélni erre. Próbáljuk már ki. Are you steady, boys? We've got one of them! Go back to the hell that spawned you! Aha. Jó, akkor ez csoportos harcoknál lesz hasznos.
Ja, ez még idő. Erre egy híró. Ja. I can't believe I'm doing this. Na. Végül is itt is átmehetünk. Túl oldalról lehet bemenni? De kurvára örülök nektek. Még jó, hogy melee rezisztens volt a köcsög. Ja igen, a blood barrierje. Ez a képesség egy fokkal nekem hasznosabbnak tűnik. Mint a barrier volt. Szerintem rossz irányba jöttünk amúgy. Mindegy, legalább ténylegesen ki tudtuk próbálni. Speak English, do ya? Oh. Szóval, hogy ennek ennyi volt igazából a jelentősége. Oké, akkor ez megint nem segített a main storyban. Na mindegy, nem keresgélek, most haladjunk. What good fortune brings you back to me, Jonathan? What is it, my dear? I'm afraid it's bad news, Elizabeth. The worst, actually. Please, speak up. Edgar is no longer in McCullum's grasp. I resolved that matter. Where is our good friend now? Is he well? He was mortally wounded. I put an end to his misery. That is terrible, Jonathan. And yet you did what you must. The poor man. Edgar Swansea was responsible for the Skal epidemic, Elizabeth. It was he who unleashed the deadly scourge upon London. What? Are you certain?
This is the most terrible accusation of all. He confessed everything to me. He sought to cure the disease, to exploit vampire blood to stop the epidemic. But he unwittingly gave birth to a catastrophe. All those poor victims. How could he do it? What happened? Edgar gave no heed to ethics. His theory could have been proven to be correct, but he abused the confidence of his patients to test it. I must say I'm shocked, Jonathan. Who would have thought it? And the poor patient. Let me guess. It was Harriet Jones, was it not? Yes. That explains how Doris Fletcher was infected, and how she became an Ichor. She secretly visited her mother at Pembroke. Then we have no choice. We must act quickly, Jonathan. We must return to the sewers and put an end to the threat poor Harriet embodies. I have one more matter to discuss with you. Harriet Jones was the primary case, but do you know what a healthy carrier is? There is a tone in your voice that frightens me, Jonathan. What are you trying to say? It was your blood Edgar used for his experiment on Harriet Jones. Ezek a facial animation-ek, ezek... A játék egyik leggyengébb pontja. No. No. This can't be. Oh. Elizabeth, are you all right? No, I have to go. What do you mean? Leave me alone. Save the city, Jonathan. Save what can be saved. Elizabeth, I need answers. Why did your blood Stay cause away this? from me. Please. I swear I never was your enemy. Wait! No! Elizabeth! Igen, milyen más az... Oh. It's locked, all right. X-Men, köszönöm a követést. Now would be a good time Sírba to fog blend the vinni rest ez of the a martial. mászkálás. Jaj, de jó. És lesz egy lezárt kapu, de remélem erről az oldalról már ki tudjuk nyitni. Egyébként ami a legjobban hiányzik ebből a játékból, az a fast travel. I think I know where to find what I need. Let's pin him down! El is sétálhattam volna amúgy szerintem mellett az egyik képességgel, de... Ja, hogy van még belőletek. Na. Nagyon remélem, hogy ki lehet nyitni erről az oldalról, mert ha megint körbe kell menni, agyfaszt kapok. Jó. És akkor... Aha, most megyünk az a köcsökhez. Whose blood could be purer than that of William Marshall? Lord Redgrave will have to spare me a drop. Sir, you are not welcome. Jó, ott nem tudunk bemenni. Gondolom keresünk kell egy másik bejáratot valahol. Kérdés az, hogy hol. Menj már innen.
Persze, mert majd itt... Úristen. A fő bejáratot őrzik, a hátsó bejáratra meg szarnak. Azaz igen. Vámpírok, akikre éppen vadásznak. I'm still persona non grata in the Ascalon Club. You cannot. I want to speak with Lord Redgrave. Ó, hogy ez a nyomorult ráadásul. Na, nesze. És képes volt a rohadék letrekkelni. És miért nem sebzi? Mert azt én értem, hogy aztán kapja belőle, de miért nem sebzi? Pisztoly. Elvileg erre nem kéne, hogy rezisztens legyen. Ezért nem szeretem ezeket a típusú képességeket ebben a játékban. És ebben nem is kap semmit, tehát hogy... Ott van rajta az a fos. Ez megint mi volt? Akkor dögölj meg. A kurva barrier! Továbbra is tartom azt a véleményemet, hogy kár ebben a játékban a harcot erőltetni, mert igazából idegesítő, de semmi több. És szerintem itt lesz még egy boss fight. Csak hogy tuti legyen. Ez az a szoba, ami nem volt nyitva eddig, ugye? Ezt körbejártuk, de... Akkor lent lesz. Meg is van. Good evening, Lord Redgrave. What are you doing here, traitor? I shall smite you for this audacity. I'm not here to bicker, Lord Redgrave. I can put an end to this epidemic, but I need your assistance to do so. Good. We've held out thus far, but the time has come to put an end to this crisis. Tell me, what do you need? The blood of William Marshall. The blood of William Marshall? Of my maker?
Are you mad? This blood is the purest of all. My maker proffered it to me on the battlefield. I cannot hand it to you. This is more important than the club, you, or me. This is London's last hope. I see. Well, in that case, given the gravity of the situation, I suppose I can spare you a drop. Thank you, my lord. If you manage to save this city, you'll prove yourself a veritable servant of the crown. So Godspeed, Dr. Reed. Our fate lies wholly in your hands. Azért itt már a fájtok egyre nehezebbek, hiába vagyunk magasabb szintűek, mint amennyinek kellene lennünk amúgy. Na, el kell még mennünk ide, meg el kell mennünk a temetőbe, remek? Erre megyek a jó irányba, aha. Rohadtul kéne a játékba egy fast travel amúgy. Nagyon sokat dobna rajta. Sir, step away! You get them weapons ready! Find one! God, what? Tehát még csak ennyi értelme sincs amúgy a képességnek. Ezeket a fölösleges fájtokat el lehessen belekerülni, mert nem lehet, mert átlátnak rajta. Excuse me, az előbb láthatatlanul nem sikerült elmenni mellettük. I said stay away, sir! De jó, hogy nektek is ide kellett jönni. Na jó, mi lenne, ha te szépen megdöglenél, mert már rohadtul idegesítesz. Az elfelejtette, hogy az előbb még meg akart ölni? Az egy hideout, akkor... Az... Wait. It's locked. Valahonnan akkor ezt ki lehet nyitni.
Megvárom, amíg ezek megölik egymást. Úgy látom, azért egyértelmű, hogy ki fogja ezt a párharcot megnyerni. I cannot enter. Tehát ezeknek nem volt kulcsa, úgy látom. A szed. Pedig ezt valahogy ki kéne tudni nyitni. A ládát akartam. Thirst for blood. De ha innen sem lehet, és a túloldalról sem lehet bemenni, akkor honnan a tökömből lehet? It's locked. Na mindegy, akkor ez itt marad. Nem óhajtok most ezzel hosszan foglalkozni. Így is épp elég időt csesztünk már. I cannot use garlic, but there may be a substitute in the Pembroke Hospital drug storage. A fokhagymát akarja gyógyszeralapanyaggal? Jüha. Na. Akkor. Hopp. Na, pénz csak. Miért érzem úgy, hogy a pincében lesz? Best turn around if I were you. Last warning, sir. See them fancy clothes? This one's a top. Legalább a kamerámat ne basztad már, te állat. És bezárta mögöttem a kaput is, geci.
Igazából ez a nagy volt veszélyes, a többi az nem vészes. Meg ugye az, hogy beszorultam. Ezt honnan sikerült beagrózni? Az a baj, hogy fölém jelzi a történetet, tehát valószínűleg rossz helyen vagyok. It's locked. Jó. Aha. Csak ezek az ajtók visszazárnak. Visszacsukódnak. Pedig még a sztorinak ezt a részét jó lett volna befejezni. Na már csak te hiányoztál. Várunk egy kicsit a staminára. Áú. És akkor erre egy híró. There it is. Insulin. Much more efficient than garlic against blood poisoning and sepsis, and much less dangerous for me. Thank you, Dr. Polescu. Nagyon jó. Akkor ami hátra van még, az itt a temetőben. Megkullom. Megkallom.
Na. Easy does it, boys. We can deal with this first. It's one of them. Want some of this? The leech, boys. Meguntam. Jó, akkor úgy látszik, ezekkel muszáj leszek megküzdeni, ha akarom, ha nem. Mekkora lusztot ütött? Hát ezt nem akartam elsütni rá, de légyen. If McCullum really drank the blood of King Arthur, then I may have found another vital ingredient for my recipe. It ain't human! Kill it! Ó, már csak te hiányoztál. Nagyon jó, -1. Maximum van a stamina. Amúgy csak mondom. Maxos stamina, maxos HP, maxos fejlesztett fegyver. És az a baj, hogy nem arról van szó, hogy nehéz, mert egyáltalán nem nehéz, hanem annyira rossz a harcrendszere egyébként a játéknak. Most nem rossz, inkább azt mondanám, hogy középszerű a harcrendszer, csak nagyon sok mindenre nincsenek felkészülve. Jó, nem baj, legalább feltöltjük a Bloodpool-t. Mert ugye ütésenként kapjuk a vért. Stunnolgatni nem szeretek. Ezért is raktam erre a fegyveren a fejlesztést.
Az a shotgun ammo az kellett. Ó, miért van egy olyan érzésem, hogy körbe kell mennünk az egészen? Ja, igen. Hello, hello, David. A temetőben megjelennek azoknak a sírkövei, akiket megettünk, csak mondom, mint érdekességet. Na. De egyébként szerintem ezután még egy stream lesz hátra ebből a játékból, és akkor ezzel is végeztünk. És nem itt van? Vagy de? De. Persze, hogy itt van, csak vak vagyok. Good evening, Vampire Hunter. Are you here to end me, Leech? You'll find I will not be killed easily. Not at all, McCullum. I am here because I need you. Really? I'm intrigued. Speak up, then. I need the blood of a king. The blood of Arthur. I'm certain you possess it, and I must have it. The guard's most sacred and precious relic. Why would you? You found Marshall's memoirs. I should have destroyed that book. I need the antidote to save this city, McCullum. It is within me to take your words as truth. I want to, but I must know more. What precisely are your plans? I have found the carrier, McCullum. The infection's source. It may be science or some supernatural power that's responsible for all this. But I will harness either or both to end the epidemic. A vampire doctor. My God, you're a terrifying creature. Jonathan Emmett Reed. Do you not understand? We wanted the same thing from the outset. A means to end this vampire Végül is epidemic. valóban ugyanazt akarták. Maybe that is so. Take it then. I see no other hope for this city. If this is some trick, you will be damned, Dr. Reed. Thank you. Can we speak more? Indeed. Why not? Why are you here? The man who raised me after the brutal murder of my parents. He's buried here. And who was this man? Carl Eldritch. One-time leader of Prewin. He killed my father in front of me. Helped me hunt my brother Ain after teaching me how to kill leeches. Were both your Azt hittem mi parents öltük killed meg. by vampires? Yes. And yet worse. My father returned to Dublin a vampire and tore out my mother's throat. Adieu, Vampire Hunter. Until we meet again, blood drinker. Igazából a menetrendben le van írva minden, amit lehet tudni, hogy lesz, tehát azon kívül én sem tudok többet mondani, hogy később mi lesz, tehát hogy oh, find the hideout. Ami meg a jövő hetet illeti, azt holnapra megpróbálom megoldani, hogy kikerüljön, hogy mi lesz. Legalábbis a hét eleje. Tehát minimum a hét elejét, a hétfő keddet szeretném már holnap beírni a menetrendbe. Shit.
Nem tudom ki az, de nem akarok vele harcolni, még véletlenül sem. Még lehet, hogy muszáj lesz. Nem akartam ide bemenni. It's me again. Leave me alone, I say, whoever you are. It cannot be safe for a blind man to live here alone. Let me enter, sir. I swear I mean you no harm. Well, a voice never lies, and yours clearly is the voice of a gentleman. All right, Doctor, come on in. What kind of gentleman pays visits to people at this late hour? Adjunk neki gyógyszert, ha már itt vagyunk. What is the name of my nocturnal visitor? I'm Dr. Jonathan Reed. As I already explained to you, I'm inquiring about the epidemic. Dr. Reed? The eminent surgeon? My God, I'd never have expected a brilliant physician like you to knock on my door. You flatter me, sir. No, sir, I am flattered. I read all your work when I still had my sight. I loved it. I'm Mason Swanborough, by the way. You seem unwell, sir. Do you need my assistance? Actually, I feel worse than usual. Can you give me something? Yes. I can give you a little something that has been proven effective. Thank you, Doctor. You seem unwell, sir. Do you need my assistance? I'm fine, Dr. Reed, but thank you for asking. Nem hiszem, hogy jól lenne, mert legalább 3 betegséget volt, és egyre kaptál gyógyszert. I learned it in my spare time, yes. Why? I found a strange document entitled Cure for Blindness. It's written in Braille, so I thought perhaps it was yours. Really? Is that some kind of sick joke? Let me see. Here it is. This letter seems authentic. And it actually refers to an experimental cure for blindness. You have piqued my interest, Dr. Reed. Could it be of any use to you? No. This page is just a part of a larger diary. I'd be glad if you could find the other belefutottunk véletlenül egy side missionbe. Goodbye, Mr. Swanborough. I'll leave you now. Wandering in this part of town at night, you're either brave or a fool. Oh. Itt testvérek, és nem a férje, hanem csak testvérek. Oké. De hogy gyakorlatilag nem is sebzem a rohadékot. Ez jó lesz, ebben most lehet belehalunk. This is mine! Ez mi a faszom volt? Excuse me? Ez a sok fölösleges fighting már a agyamra megy. Te hol bujkáltál eddig, haló?
Tudod mit? Leszek. Remélem élvezted. Hol halt meg a másik? Ja, hogy egymáson vannak és felvette egyszerre a lootjukat. It's a leech! Kill it! Die, vermin! Nagyon jó. Na. The blend seems stable. Time to go and find Harriet in the sewers. Really? Szerintem az lesz, hogy most közelebb megyünk, tehát már nem állunk neki a main mission résznek, de közelebb megyünk. Mindenféleképpen közelebb megyünk még. Ne azzal kelljen kezdeni a streamet jövő héten, hogy csak menetelünk össze-vissza. De ez már viszketek attól, hogy folyamatosan keresztül kell menni az egész mapon. I can't believe I'm doing this. Its effectiveness has been proven by many. Even the flu is no match for the Swanborough cordial. Na. Nagyon remélem, hogy át fogunk tudni ott menni a hídon, mert ha nem, akkor a... Ha mondjuk lett volna mit szétbontani és... It's locked, all right. Ez is be lesz zárva, fogadjunk. Its effectiveness has been proven by many. Even the flu is no match for the Swanborough cordial. When science fails you, this elixir will give you Ja igen, mert nem jutok át már magán a kapun.
Gusztustalan, hogy ez a játék össze van rakva ebből a szempontból. A map design borzasztó rossz. Pain has made me blind. There are so many who could use my help here. Are you from Ascalon? I don't care! És persze, hogy rossz irányba fordultam. Itt lent kéne elmennem? Resisted, de azért belehalt. Csak meghaltak. I cannot enter. You'll pay for that! You're mine, mermaid! Nem azon a hídon akarok átmenni, úgyhogy ez nekem nem jó. Ez az út oda lent. De nem is ez kell nekem. Ez már jó lesz? Nem, ez sem jó. Stay away! Az a híd kell. Lively! It's on to us! This is Ascalon's domain. Prepare to enjoy. Your Ascalon law.
Jó. És kényszeríti, hogy harcolj, nincs más választása. És letrekkel, bazd meg, dodge közben. Look at it, Bishop. Over there! Persze, mert nem tudsz ajtót kinyitni, amíg fightban vagy. Ezért azt megérte. This is despicable. Na. Szerintem most volt egy mentés. Mindjárt megnézzük. This place has been ransacked. They've all been slaughtered. Pre-1? No, not their style. Ez már az utolsó boss fight. Ez már nagyon endgame. Jó van. Még azért van hátra bőven a játékból, úgyhogy annak nem megyünk neki. De már ennyi volt, és akkor legalábbis a Vampyr, és 2 óra múlva, ahogyan azt a menetrendben is látjátok, 3 órakor jövünk vissza Rainbow-val. Úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, és találkozunk nem sokára. Sziasztok!